Srácok, mielőtt belekezdenénk a hírókártyák elemzésébe, szeretném nektek megemlíteni, hogy ezt a videót a Gaminator támogatta, amely ismételten egy csúcs szupermobilos játék. A játék iOS, illetve Android készülékeken egyaránt ingyenesen letölthető, a lényege pedig, hogy tudsz különböző játékokat játszani, akár a barátaiddal is. Nagyon fontos megemlíteni, hogy kizárólag játékpénzzel tudsz játszani, a felépítése azonban hasonlít a kaszinókhoz. A Multidice nevezetű játékok az egyik legismertebb, ebben tudtok különböző szinteket elérni, valamint kaptam egy linket is, amin keresztül, hogyha csatlakoztok, akkor ki tudtok hívni különböző játékokra akár engem is. Az applikáció, mint mondtam, teljesen ingyenesen letölthető, úgyhogy ha van kedvetek közösen játszani, akkor kattintsatok a leírásban található linkre, ahol most plusz bónuszokhoz is hozzájuthattok. Köszi szépen innen is mindenkinek, most pedig induljon a videó. Sziasztok és üdvözlök mindenkit! Én Krisztián vagyok, és ebben a videóban ismételten elérkeztünk a hírókártya elemzéshez. A FIFA 23-ban ugye különböző hírókártyák meg fognak jelenni. Kettő különböző verziójuk lesz, ahogyan azt az előző epizódban már elmondtam. Az egyik a World Cup-os, a másik pedig a sima kártyájuk lesz. Még mindig nem tudunk ugye természetesen információt arról, hogy a sima kártyái is ugyanezt a ratingeket kapják-e, vagy pedig gyengébbek, vagy erősebbek lesznek. Viszont lássuk most a következő 10 darab hírókártyának az elemzését. A legeslegelső játékos az nem más, mint Carvalho, ugye Ricardo Carvalhóról beszélünk, 80-as pace-t kapott, 92-es védekezést, 83-as fizikum, és mindezek mellett egy 89-es összértékelésű portugál Premier League kártyáról beszélünk. Szerintem ez amúgy brutális. 80-as pace az közel olyan, mint a Varannak szokott lenni a lapja, sokkal erősebb defenzív értékekkel, valamint a fizikuma is nagyon beteg. Oké, hogy nem jó a dribblingje, de még szerintem jobb, mint a sima kártyáknak szokott lenni, úgyhogy ez a lap biztos, hogy aranyárba fog menni, de azért én megmerem kockáztatni, hogy sok csapatban ott lesz, aki top tier kategóriát szeretne magának. Következő játékos az nem más, mint Brolinnak alapja. Nem lesz egyszerű beépíteni a svéd nemzetiség miatt, viszont a Serie A csapatba tökéletes lehet. 90-es futási sebesség, 92-es lövés, 71-es fizikum, 85-ös passzolás és mindezek mellett 92-es labdavezetés. Mi a fasz? Szerintem ez a kártya beteg statisztikák alapján. Én mindenféleképpen használnám, viszont azt tudjátok rólam, hogy bármilyen csapatot képes vagyok építeni, de olaszt nem, mert egyáltalán nem szeretem azt a ligát. Márquez a következő játékos, 89-es CDM lap. Miben merek fogadni, sőt, bármiben merek fogadni, srácok, hogy az első Weekend League-jén Castro testvérünknek már ott is lesz, hiszen egy Mexikó válogatottról beszélünk. 78-as futási sebesség, 91-es védekezés, 89-es fizikum. Szerintem amiatt, hogy mexikói játékosról beszélünk, kicsit én úgy gondolom, hogy nehézkes a beépítése, de egy La Liga csapatba szerintem jó lehet. Szerintem jó lehet. Nem a legszélvészebb, meglátjuk majd, mit kíván a meta, mert ha a pace-re fog épülni, akkor ezt a kártyát majdnem, hogy el is felejthetjük, mert ugye a lámnak alapja még olyan, azt hiszem talán a... Valamelyik CDM lám volt talán olyan, ami nagyon lassú volt a középpályán az idei évben, és emiatt nem nagyon volt használható. Hasonló az érzésem ezzel a Márquezzel kapcsolatban. Következő játékos az nem más, mint Mascherano, Marken Mainzsambro. Kicsit nehéz kimondani a nevét, gyerekek, de amin kiakadtam, hogy miért Premier League-es hírókártyát kapott ez az úriember. Tehát én Mascheranónak testvéreim nem ilyen lapot adtam volna.
írjátok le a komment szekcióba a véleményeteket, hogy ti mit gondoltok. 78-as futási sebesség, 90-es védekezés, 87-es fizikum, ugyanaz a képlet, mint Márqueznál egyébként, szerintem. Ha a pace fog dönteni a középpályán, akkor ez a Mascherano, ez egyáltalán nem lesz használható. Következő játékos az nem más, mint egy 89-es összértékelésű Okocha. Igen, őt már láthattátok, hiszen egy ikonkártyával rendelkezett az előző FIFA-ban, viszont ezt ugye megváltoztatták, úgymond downgrade-elték egy hírólapra, ami nem igazán lett downgrade, hiszen 89-es futási sebességet kapott, 94-es dribblinget, 85-ös shootingot, és szerintem, mivel most már a chemistry annyira nem számít a játékban, még többet lesz használva az Okocha, mint idáig. Ezek a statisztikák úgy, hogy egy Ligön csapatba beépíthető, szerintem full patika. És elérkeztünk. A main man, Istenem, de vártam már, hogy végre egy Yaya Touré híró kártyát elemezhessünk. Egyszerűen fenomenális. Ne hagyjam abba addig a játékot a FIFA 23-ban, amíg ez a Yaya Touré kártya nem lesz meg nekünk. 89-es összértékelés, Premier League, 82-es futási sebesség, 87-es dribbling, 85-ös lövés, 82-es védekezés, 91-es fizikum, 88-as passzolás. Emlékeztek arra, mikor ezzel az emberrel folyamatosan bebasztam a szabadrúgást annak idején a FIFA történelmében? Mennyire elkapott most a feeling, gyerekek? Mennyire elkapott most a feeling? Imádtam Yaya Tourét. Akár melyik FIFA-val játszottam, ha Yaya Touré benne volt, szétéltem ezt a kártyát. Meg kell valahogy szereznünk a FIFA 23-ban. Legyen ez egy cél, hogy a Road to Glory sorozatunk keretein belül megszerezzük Yaya Tourét, és mellé építsünk egy baszó Premier League csapatot. Következő játékos az nem más, mint Papin. 90-es összértékelést kapott, 85-ös futási sebesség, 85-ös dribbling, 94-es lövés, brutális. Mindezek mellett azért eltörpül a 74-es passzolás és a 77-es fizikum, viszont francia, ligönös, ki ne építené be Mbappé, Neymar, Messi mellé? Gyerekek, 10/10-es ez a kártya, legalábbis ránézésre, csak összeteszem a kezem, hogy ne a 90 plusz pészű játékosok tudjanak csak érvényesülni a játékba, mert akkor fuck. Elérkeztünk a top 3-hoz. Lucio kártyája, Bundesliga, viszont brazil nemzetiség, Militao mellé mennyire finoman beépíthető. 90-es összréting, 83-as futási sebesség, 93-as védekezés, 90-es fizikum, Isten kártya lesz, esküszöm nektek. Nagyon vártam, azt hittem, hogy egy ikonként fog érkezni, de kapott legalább egy hírólapot, évek óta várom, hogy Lucio bekerüljön. Tavaly, meg tavaly előtt is benne volt egyébként a prediction-ömbe, hogy ő neki érkeznie kell, és végre itt van. Úgyhogy hála a jó Istennek, köszönjük szépen EA Sports, hogy legalább ezeket a kártyákat behozott nekünk a játékba. Nagyon élem, szerintem használható kártya, viszont az ára az a csillagos egekbe lesz, főleg a nemzetiség miatt. Következő játékos az nem más, mint Forlán, 91-es összréting, La Liga csapatba nagyszerűen beépíthető lesz, 90-es futási sebesség, 90-es dribbling, 94-es lövés, 80-as fizikum, 83-as passzolás. Szerintem az idei játék egyik meglepetés kártyája lehet. Nagyon is, hogy használható, az ára az nagyon-nagyon durva lesz, de ilyen statisztikák mellett én elvárom azt, hogyha Uruguay jól teljesít a világbajnokságon, akkor ő olyan upgrade-et fog kapni, amivel mondjuk 94-95-ös kártyaként az egyik legjobb befejező csatár lehet az idei játékban. És a következő egyben number one, numero uno, nem más, mint Öllernek a kártyája. 91-es összértékelés, német válogatott, Széria A, és mik ezek a statisztikák? 91-es futási sebesség, 90-es dribbling, 94-es lövés és 87-es fizikum. Ez egy vadállat lesz.
Szinte biztos vagyok benne. És ha még németekről beszélünk, ha még pár selejtezőt, vagy mi a tököm szokott ott lenni, pár mérkőzést megnyernek, bocsánat, és még tovább is upgrade-elik ezt a kártyát, mi a fasz? Hát ez meg fogja alázni az R9-et. Komolyan mondom, legalábbis a World Cup játékmódban biztos. Ez valami gusztustalan. Nagyon brutális statisztikái vannak. Úgyhogy srácok, én nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki megnézte ezt a videót, írjátok le a komment szekcióba a véleményeteket, illetve ha még szeretnétek ilyen játékos elemzős videókat, akár a sima kártyákról, akár a speciális kártyákról, akkor azt egy lájkkal tudjátok jelezni, illetve minden social media oldalt megtaláltok a leírásban, Instagramra ki szoktak kerülni a legeslegújabb kártya megjelenések, valamint a TikTokon is elindítottuk a balhét, folyamatosan jövünk napi szintű tartalmakkal, montázsokkal, nyitásokkal, majd a FIFA 23 megjelenésekor. Úgyhogy innen is nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek, ha bekövettek ezen a platformon is. Én további szép napot kívánok mindenkinek. Ciao, ciao, szevasztok!